Hatalmas taps fogadta Dombóvár újonnan megválasztott polgármesterét a képviselőtestület alakuló ülésén. Pintér Szilárd hangsúlyozta, a valós, megfontolt fejlesztések iránt elkötelezett, ennek megvalósulásáért fog dolgozni. Azt gondolom, hogy az elmúlt 17 évben az embereknek elegek volt ebből a háborúból, ami Dombóváron dúlt. Nyilván a változás igénye megvolt. Én az elmúlt 10 évben a járás társulásának az elnöke voltam, és ebből adódóan volt szerencsém ismerni a valós helyzetet, és egy teljesen más személyiségi jegyekkel bíró emberként ismertek meg engem Dombóváron. Ez a bizalmat azt gondolom nem most szereztem meg, hanem az elmúlt 10 évben. Nyilvánvaló, hogy nagyon sok munkát el kellett végeznünk mind a 8 körzetben, hogy az emberek elhiggyék, hogy ezt lehet másképp csinálni, és talán másképp érdemes csak csinálni, és nem szabad az energiát a háborúra fordítanunk. Tekintettel, hogy én a banki világból érkezem, és 21 éve mellette polgármester is vagyok, azt gondolom, hogy itt olyan fejlesztések zajlanak, amelynek a pénzügyi hátteréről és annak biztonságos kifizetéséről szeretnék én meggyőződni. Nyilván nagyon fontos, hogy megismerjük azt a műszaki tartalmat, ami a valóságban épülne, és erre most én nem szeretnék példákat felhozni, de vannak triviálisan rossz előjelek. Arról szeretnénk meggyőzni, hogy az előjelek valóban jogosak, vagy valóban jogtalanok, és nyilván azt gondolom, hogy egy 8-10 napos leállás a beruházásoknál semmiképpen nem hátráltat semmit, a kivitelezők ezzel kapcsolatosan semmiféle sérelmet nem jeleztek, hiszen őnek is azt gondolom nagyon fontos, hogy tiszta lappal induljunk, és megbízható partnerekvel álljunk egymásban. Ez a helyzet ez nagyon faramúci, hiszen a kaposmenti társulásnak, aminek én voltam az elnöke, annak csak egyedül Dombóvár nem volt tagja. Hát ebből aludóan én azt gondolom, hogy az első ülésen október 31-én a testületnek meg kell hozni azt a döntést, hogy csatlakozzunk a kaposmenti társuláshoz. Így a járás mind a 16 települése egy egységes társulást tud alkotni, és azt gondolom, hogy a jövőkép benne volt eddig is a működésünkben, de nyilván Dombóvár hiányzott. Jelzésértékű, hogy a helyi testületi alakuló ülésnapján tartották Dombóváron a Tolna megyei önkormányzat közgyűlésének alakuló ülését is. A 15 főből álló testület Fehérvári Tamást választotta elnökének. Mindenek előtt szeretném megköszönni a Tolna megyei választópolgároknak elsősorban, de egész Tolna megye népességének, hogy ennyire mögénk állt, hiszen az előző választáshoz képest minimum 2 fővel növeltük a mandátumaink számát, tehát egy kényelmes többségünk van, 10 vagyunk, a nem közénk tartozók 5 vannak. Én azt gondolom, hogy ez lehetőséget biztosít számunkra, hogy folytassuk azt a munkát, amit elkezdtünk. Itt elsősorban a megye fejlesztéséről beszélek, azokról az Európai Uniós forrásokról és hazai forrásokról, amelyet annak érdekében tudunk majd felhasználni, hogy az itt élő emberek otthon érezzék magukat, tudják nevelni a gyerekeiket, a közösségeik tudjanak működni, tehát jól érezzük magunkat Tolna megyében. Egy folyamatos munkarendben dolgozunk, ami azt jelenti, hogy ezt erre rövid időszakra megszakítottuk természetesen. Most folytatni fogjuk azokat a feladatainkat, amik napi szinten szükségesek ahhoz, hogy Tolna megye fejlődni tudjon. Nyilván egyeztetni fogunk a kormányzattal, milyen lehetőséget lát a következő időszakra, annak érdekében, hogy a megye települései tovább fejlődhessenek, hiszen ahhoz, hogy itt maradjanak Magyarországon a polgáraink, ahhoz az szükséges, hogy jól érezzék magukat a kis településeken, a közepes nagyságokon, akár a nagyvárosokban. Ezen dolgozunk mi is, a megye alapvető célkitűzése az, hogy itthon lakhassunk, élhessünk és boldogulhassunk. A helyi lakosok nagy érdeklődését emelte ki Potápi Árpád János, országgyűlési képviselő államtitkár. Látható volt az, hogy milyen sokan jöttek el, dombováriak, milyen sokan érezték a magukénak nem csak a városi testületi ülésnek a megalakulását, illetve polgármesteri esküt, hanem a megyeit szintén, és hát elnök jelöltünk is Fehérvári Tamás, akit közgyűlés óriási többsége 13 szavazattal megválasztott, szintén dombovári lakos, úgyhogy öröm számomra az, hogy ilyen nagy figyelemmel és jókedvűen, felszabadultan zajlott le mindkét közgyűlés, illetve az itt ülő emberek is így fogadták ezt. Dombóvár polgármesterének munkáját és céljait méltatta Süli János miniszter. Ez egy fontos győzelem, azt gondolom, mint ahogy a polgármester úr elmondta, ő nullállapotot akar fölvenni, együtt akar működni mindenkivel, aki a város érdekében hajlandó dolgozni. Ez szerintem is a legfontosabb, mi meg Paks úgy van ezekhez a választásokhoz közül,
hogy mi szeretnénk régióba gondolkodni, régióba fejlesztéseket végrehajtani, nem csak Paksról gondolkodunk, hanem térségfejlesztésről is, ide települő cégeknek lehetőséget biztosítani, hogy akár a már itt vasos szakmába, építőiparra támaszkodva esetleg itt bővítsék a vállalkozásukat, ebbe tudunk közösen előre menni. A Tolna megyei önkormányzat közgyűlésének alelnökévé egy későbbi ülésen Orbán Attilát választották.